Szent István. Keresztény és magyar. Háború vagy béke? Kelet vagy nyugat? Kereszténység vagy pogányság? Ezek a kérdések járhattak Árpád vezér dédunokájának, Géza nagyfejedelemnek a fejében, amikor azt látta, hogy a bizánci és a német-római birodalom között épp erős szövetség bontakozik ki, amit még egy házasságkötéssel is megpecsételnek. E két birodalom szorításában ismerte fel Géza, hogy népének megmaradása érdekében keresztény hitre kell térítenie országát. Német szerzeteseket hívott, és ő maga is keresztvíz alá hajtotta a fejét, még ha azt nem is hitbéli meggyőződésből tette, hanem politikai megfontolásból. Magáról ugyanis azt tartotta, elég gazdag ahhoz, hogy több istent is szolgáljon. Kővárat építtetett Esztergomban, oda helyezte át központját, és itt született meg 980 körül Vajk nevű fia. Vajkot kezdettől fogva a fejedelmi trón várományosaként nevelték, őt is megkeresztelték, és apjához hasonlóan a keresztségben az István nevet kapta. Miután civakodó Henrik bajor herceg meghalt, Géza azonnal rendezte a magyar-bajor kapcsolatokat. Keresztény szokás szerint örökösévé nyilvánította elsőszülött fiát, átadta neki a nyitrai dukátust, majd feleségül kérte számára az új bajor herceg hugát, Gizellát. Az ifjú István és kísérete indulhatott is Regensburgba, majd megülték a lakodalmat Németföldön. Az előkelő feleség biztosította a békés viszonyt a németekkel, sőt, harmadik Ottó császár nászajándékul ereklyéket adott Istvánnak, valamint egy királylándzsát, ezzel kifejezve, hogy támogatja majd őt a trónutódlásban és védelme alá helyezi. Gizella mindvégig erős támasza lett férjének, a vele érkező lovagok és szerzetesek pedig nagy segítséget nyújtottak Istvánnak a következő években. Rövidesen Géza elhunyt, és az ugyancsak a Turul nemzetségből származó koppányvezér magának követelte a nagyfejedelmi hatalmat. Az ősi nomád öröklési rend szerint, mint a család legidősebb férfi tagja akarta magáénak a trónt, és hasonló alapon kívánta feleségül venni a meghalt fejedelem özvegyét, Saroltot. Koppányt bizonyára megkeresztelték, de feltételezhetően a pogány hagyományt előrébb helyezte. Egyszerre volt ez dinasztikus ellentét, valamint a kereszténység és a pogányság küzdelme. Koppány hamar összeszedte seregeit, és hadba indult. Csapataival megkerülte a Balatont, és az északi parton végigpusztította István veszprémi uradalmát és népét, aki eközben Esztergomba hívta össze a főurakat, ahol karddal felövezték és fejedelemmé választották. István magyarjait besenyők, berények és nehéz fegyverzetű németek egészítették ki. Veszprém környékén ütköztek meg, a hosszú küzdelemben végül ők kerekedtek felül. Az ifjú fejedelem parancsára Koppány testét felnégyelték. Pogány módon büntette meg a pogánylázadót. A csonkok kitűzésével megnyugtatta híveit, és elrettentette a további felkelőket. Azon nyomban hozzálátott az ország újjászervezéséhez, a nagy fejedelmi hatalom megerősítéséhez és a keresztény hit elterjesztéséhez. Mivel komolyan gondolta a hit további terjesztését, és szerette volna, ha elismerik, mint keresztény uralkodót, koronáért folyamodott a pápánál. Első hatalmi jelvényéhez, az Ottótól kapott lándzsához német hűbéri igények is társulhattak. István azonban gondosan ügyelni kívánt függetlenségére. A kért koronát meg is kapta Szilveszter pápától, minden bizonnyal a császár támogatásával. Ottó és a pápa ugyanis kivételesen jó kapcsolatot ápoltak egymással, amely szerencsés helyzetet eredményezett. Mindketten elismerték a Magyar Királyság létrejöttét és István uralkodását. A Rómától kapott korona azt is jelentette, hogy hazánk nem vált a német-római birodalom hűbéresévé.
Így történhetett meg az ezredfordulón, hogy Domokos érsek felkente olajjal és megkoronázta a Magyar Királyság első uralkodóját, Istvánt Esztergomban.